Előadás a levegő minőség javításáról. Jubileumi hangverseny. Megemlékezése a kristály éjszakáról. Adventi várakozás. Jó estét kívánok! Önök a nagykonsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2022. december 8-án 18 óra 5 perckor. A Déréné Kulturális Központban került megrendezésre a Hung Air Life integrált program keretein belül a Ne tégy rossz fát a tűzre című előadás. A program keretein belül lehetőség volt részletesebben is bemutatni a Hung Air Life integrált projektet, valamint korunk egyik legfőbb kihívását is megvitatni, amely az energiahordozók fontosságát volt hivatott megvitatni. Ahogyan Dedinszky Csaba kommunikációs koordinátor elmondta, a Hungary Life 17 IPE per HU per 00-00-17 számon nyilvántartott projekt a levegő minőség javítása 8 magyar régióban a levegő minőségi tervek végrehajtásának elősegítésével címmel támogatást nyert pályázat országosan 19 partner intézménnyel, köztük 10 város önkormányzatának együttműködésével valósul meg. A Hungary projekt az 10 magyarországi város, 8 régiót lefedve megvalósuló környezetvédelmi projekt, a levegőminőség javításának az elősegítése a cél. Nem csak kifejezetten a szilárdfa tüzelésnek a hatékonyságát szeretnénk bemutatni, hanem többek között szemléletformálási akció keretein belül a kerékpáros közlekedés, az elektromobilitás, az ökovezetés, illetve a komposztálásnak a hatékonyságát is szeretnénk növelni, illetve információt átadni a lakosság számára. Karcagvárosi önkormányzat, mint együttműködő partner összesen 24 akcióban vesz részt a kitűzött eredmények elérésének érdekében. Külön öröm volt számunkra maga a projekt keretein belül, hogy Karcagváros önkormányzatának egy igen fontos kérdésköre volt a kerékpárutaknak a megújítása, illetve új kerékpárutaknak a létesítése. Ezt külön üdvözölte maga a program. Az elektromobilitás keretein belül pedig látható, hogy több elektromos parkoló is létesült már a városban. A projekt egyik célja, hogy rövid időn belül az Erzsébet-ligetben egy öko bemutató ház fog épülni a projekt keretein belül, ahol szintén egy elektromos parkolót is fogunk kialakítani. Ezek közül a két legjelentősebb akció közül az egyik a lakosság szemléletformálása és tájékoztatása, hogy milyen eszközökkel és technikákkal lehet a levegő minőség javítását elősegíteni. 6 kiemelt fókuszterületet céloz meg a szemléletformálás, az ökovezetés, az elektromobilitás, a kerékpáros közlekedés, a komposztálás, a környezetbarát szilárd fatüzelés és az energiahatékonyság. Utóbbi kettő volt a témája a rendezvénynek, ahol a magyar cserépkályhások, kandallóépítők és gyártók országos ipartestületének titkára Henselmann Imre tartott előadást, hogy egy szilárd fatüzelésű fűtőberendezést hogyan lehet hatékonyan, környezetbarát módon üzemeltetni. Én magam még abba a korosztályba születtem bele, akik ifjúkorokban fával tüzeltek, mármint család, nem én, hanem még a családdal együtt. De utána két generáció kimaradt a fatüzelésből. És hogyha ezt nem mondjuk el, akkor saját magunkat és a másikat mérgezzük. Tehát mindenféleképpen az a jó, hogyha minél többen tudják. Van olyan fotósorozat az interneten, amit több honlap már átvett tőlünk. Mindegyiknek megírtam, hogy nagyon örülök neki, minél több helyen mutogassák, hogy hogy kell fentről begyújtani a tüzet. A fával való fűtés Magyarországon folyamatosan jelen van, nem csak Magyarországon, Európában is. Mondok egy példát, Németországban minden negyedik háztartásban volt fatüzelésű berendezés. Addig... Magyarországon ezzel szemben, ezt is mondjuk el? Mondom, igen, Magyarországon minden harmadikban, addig, amíg ez az energiamizéria nem indult meg kontinensünkön. Az, hogy ezt most szándékosan véletlenül kezdték el, ezzel most nem hiszem, hogy foglalkoznunk kéne, de ez mindenféppen azt jelentette, hogy a biztonság sokkal fontosabb lett az embereknek, mert az egyik dolog az, hogy mi mibe kerül, a másik dolog az, hogy mi az, amikor esetleg nem lesz. Van esélye az országnak, hogy minket kevésbé fog érinteni ezen a télen. A jövő térről nem tudok beszélni.
Ezt követően Kovács Zoltán János tűzoltó százados hívta fel a figyelmet a fűtőberendezések biztonságos üzemeltetésére. Az előadás témája és címe az a tüzelőfűtőberendezések biztonságos üzemeltetése, hát amely nyilván magába foglalja azt a tényt, hogy ugye kétfajta tüzelőfűtőberendezést is megkülönböztetünk, elsődlegesen ugye a gázüzemelésű tüzelőfűtőberendezések, valamint a szilárd tüzelőfűtőberendezéseknek az üzemeltetése, és hát az ezzel kapcsolatos biztonságos üzemeltetésről lesz. Nagyon fontos pontosan azért, mert ugye a tüzelőfűtőberendezéshez tartoznak az égés termékelvezetők, leegyszerűsítve a kémények, és ugye ezeknek a kéményeknek az állapotára kell nagyon odafigyelni, nem szabad elhanyagolni. A gázüzeműeknél nyilván ez egyszerűbb eset, viszont a szilárd tüzelősűeknél ott fokozott figyelmet kell fordítani rá. Nem is véletlen az, hogy a kéményseprőipari szolgáltató törvény is gyakorlatilag a szilárd tüzelésűeknél az éves tisztítást írja elő, a gázos kéményeknél ez kiterjed 2 évre. A megjelentek számos hasznos információval gazdagodtak a nap folyamán. A karcagi Erkel Ferenc Alapfokú Művészeti Iskola 75 éves jubileumi rendezvény sorozatának második hangversenyére került sor nemrégiben. A karcagi Erkel Ferenc Alapfokú Művészeti Iskola 75 éves jubileumi rendezvény sorozata második hangversenye az iskola falán lévő emléktábla koszorúzásával kezdődött. Két okból is ünnepelhetünk. Egyrészt iskolánk ebben a tanévben érkezett a 75. tanévéhez, ezt egy programsorozattal igyekszünk emlékezetessé tenni. A mai a második alkalom, hogy erre a szép évfordulóra emlékezünk. Másrészt iskolánk névadójának, Erkel Ferencnek a születésnapja volt november 7-én, így mai koncertünkön az ő emlékére előtt tisztelgünk. Erkel Ferenc magyar zeneszerző, karmester, zongoraművész és zenepedagógus 1810. november 7-én Gyulán született zenész családban. Pozsonyban végezte gimnáziumi tanulmányait, itt hallhatta először a nagy operaszerzők műveit és a magyar verbunkos zene virtuózának, Bihari Jánosnak a hegedűjátékát, valamint Liszt Ferenc koncertjét is. Később Kolozsvára került, ahol további inspirációt kapott tanáraitól a magyar zene szeretete iránt. Később erről így emlékezett. Ami vagyok, azt mind Kolozsváron töltött éveimnek köszönhetem. Itt műveltem ki magam zongoraművésznek, ott tanultam legtöbbet, ott lelkesítettek, ott kötötték lelkemre a magyar zene felvirágoztatásának ügyét, és ott telt meg a szívem a szebbnél szebb magyar székely népdalok árjával, melyektől nem tudtam többé szabadulni. Mai koncertünkön magyar zeneszerzők műveivel emlékezünk a himnusz zeneszerzőire és a magyar opera megteremtőire Erkel Ferencre. Ezt követően az Erkel Ferenc teremben tartott hangversenyen a művészeti iskola tanárai és diákjai adtak koncertet, amelyen magyar zeneszerzők művei hangzottak el. Csillag Barnabással, a karcagi zsidó hitközség elnökével beszélgettünk a zsinagóga előtt. Hiszen aki járt erre, november 9-én éjszaka láthatta, hogy ki volt világítva. Mi is volt ez az éjszaka? Európa szerte több száz zsinagóga volt kivilágítva ezen az éjszakán. 1938. november 9-én és 10-én egy központilag irányított és megtervezett és levezényelt erőszakhullám tombolt végig a náci Németország területén. Egyetlen nap alatt zsinagógák százait gyújtották fel, illetve rongálták meg. Közel 7500 zsidó üzletet fosztottak ki és rongáltak meg. Több száz zsidó állampolgár, Németország területén indő zsidó állampolgár ért atrocitás, és ezen az éjszakán közel 30 ezer embert hurcoltak el koncentrációs táborokba. És hogy miért kristály éjszaka, a nevét a szerte hulló üvegszilánkokról kapta. Nagyon fontos az emlékezés és az emlékeztetés is, és ezért döntött úgy a karcagi hitközség vezetősége, hogy ezen az éjszakán teljes díszvilágításba mutatjuk a karcagi zsinagógát, úgyhogy aki ezen az éjszakán elsétált az épület mellett, akarva és akaratlanul is gyakorlatilag erre emlékezett. A közösségi oldalon többen töltöttek fel fotókat erről, így sokakhoz eljut ennek a kristály éjszakának a története ezáltal. Stúdiónk vendége nagy tiszteletű Koncz Tibor, a Nagykórsági Református Egyházmegye esperese volt, akivel az advent jelentőségéről, az ünnepvárásról is beszélgettünk, és arról, hogy milyen adományozási lehetőségeket indított az egyház a karácsonyhoz, a szeretet ünnepéhez kapcsolódóan.
Köszöntöm nézőnket, beszélgető társamnak, tisztelő konstibor Esperes úr, köszöntöm a stúdióban. Köszönöm a meghívást, én is köszöntök mindenkit szeretettel. Advent időszaka következik, azt gondolom, hogy már nagyon sokan lélekben készülnek erre, de egy picit beszéljünk az ünnep eredetéről. Mit is jelent maga ez a szó? Hát nagyon-nagyon távoli múltra kell vissza tekintenünk. De a magyarázata az advent ünnepének, az ünneplésének, az elsőrenden a természetes emberi gondolkodásból fakad, ugyanis az advent az a reménységnek, reménykedésnek az ünnepe, és ez a keresztény embernek a remény az egy alaplelki állapota, és minden hívő ember számára ez egy alapvető dolog, hogy az emberi életben az idő az fontos, és a jövő idő az ember, és különösen is a hívő ember életében a reménység ideje. És ezt fogalmazza meg tulajdonképpen több száz éve az egyház, hogy nekünk van okunk reménykedni, és van okunk bízni abban, hogy az Isten kezében van az idő és a jövő. Éppen ezért már az Ószövetségben megvolt a várakozás, a váradalom. A proféták hirdették mindig, hogy Isten építi azt a jövőt, ami áldott lesz. Abban a világban, amikor háborúság volt, éhínségek voltak, nyomorok voltak, akkor jó volt erről a profétai beszédről hallani, és ez a keresztény egyházban pedig hatványozottan is megjelent, mert a keresztény egyházban nekünk konkrét ígéretünk van arra, hogy Isten hogyan fogja megvalósítani az ő üdvösség tervét. És ez az, ami meghatározza az elmúlt 2000 évet. Tehát az advent az tulajdonképpen egy létforma, hogy annak aztán lett egy ünnepes formája, lett ideje, lettek szimbólumai, az majd később alakult ki, tehát hamarabb volt meg maga a lelkiállapot, amire ráépült az ünnep, tehát nem egy ünnep lett kitalálva, amire aztán később ki kellett találni valamiféle magyarázatot. Az advent ugyanis azt jelenti, hogy valaki érkezik, konkrétan. Ez azt jelenti szó szerint. Több az, mint a váradalom, mert amikor valaki várakozik, ez lehet akár egy buszmegállóban is, lehet akár egy orvosi rendelőben is. Abban azért van egy feszültség, mert nem tudjuk, mikor kerül ránk a sor, nem tudjuk, hogy mi vár ránk, nem tudjuk, hogy mikor érkezik. Érkezik-e egyáltalán az, amire várunk? Ez egy annyira konkrét ígéret, hogy az adventben konkrétan meg van határozva, hogy ki érkezik, miért érkezik, mikor érkezik. Tehát egy olyan fajta váradalom, aminek tulajdonképpen a beteljesedése is biztos. Annyi benne a mi feszültség, hogy mi nem tudjuk hogy a pontos időpontját. De hogy mégis hogyan történnek meg majd az események, ezek biztosak. Éppen ezért a múlt időben már vannak erre jelek. Hogy Isten, amit megígér, az beteljesedik. Az advent ugyanis a mi gondolkodásunkban múlt és jelen és jövő összefüggésében az Isten bizonyosan megvalósuló akaratára mutat. Erre utal például a koszorú, amit mindenki ismer, mert azoknak a koszorú található és meggyújtandó gyertyák, ezek mind-mind konkrétan erre utalnak. Azt gondolom, hogy vegyük is végig, hogy mely színnek mi a jelentése, és azt is, hogy melyikkel kezdünk, és miért azzal. Hát tulajdonképpen ez már inkább emberi hagyomány, tehát ez sehol nincs leírva, nincs előírva, hogy milyen színűnek kell lennie a gyertyának, ezért gyorsan mondom a kedves televízió nézőknek, ne okozza a lelki gondot, hogy olyan színeket hallanak, ami odahaza nincs, mert ez csak emberi hagyomány, tehát hogyha valakinek aranyszínű a gyertya a koszorún, akkor az is jó, higgyék el, ha valakinek vörös, az is tökéletes. Tehát ezért nem kell átszervezni a lakásdekorációt. Ezért nem kell elszaladni, gyorsan venni gyertyákat, mert ez csak emberi hagyomány, tehát szeretünk mi a szimbólumokban gondolkodni, hiszen azt könnyebb, sokkal könnyebb megjegyezni, mint valamilyen definíciót. És ugye az a szimbólum, amit a
egy adventi gyertyán látunk, az egyfelől a színnel üzen, mert a szín, ugye a lila, amiből háromnak kellene lenni eredetileg, az arra utal, hogy ez a régiek megfogalmazása szerint ez az adventi időszak a kis bőjt, tehát egyfajta önmegtartóztatás, és mindig a bőjt valamire való készülést jelent. Logikus, ha valaki érkezik, akkor illik rá készülni. Ha tudjuk, hogy érkezik valaki a családból, akár a gyermekünk, akár a szülő, akár a kedves vendég, egy hivatalos, egy potentált ember, akkor biztos, hogy előtte azért csak megnézzük, hogy még a sarkokban is ki legyen rendesen porszívózva, le legyen egy kicsit törölgetve. Ez a készülés, ez a bőjt. És hát illik ilyenkor önmegtartóztatni magunkat lelkileg is. A régiek éppen ezért például ebben az időben nem nagyon engedték az esküvőket, hiszen az valahol mégiscsak a korlátoknak az átlépését is jelenthette. Egyedül a disznóvágásokat engedték, mert enni azért szeret a magyar. Ezt már nem lehetett bele szuszakolni ebbe a törvénybe. Tehát a lila ezért van. És van egy rózsaszín, mert hogy az pedig ugye az örömnek a megfogalmazása. Ez egyébként ez így van, hogy két lila rózsaszín, aztán pedig még egyszer lila gyertyát szoktunk meggyújtani. Ugye a négy gyertya, vagy az négy hétre utal, és a Krisztus négy fajta érkezésére. Tehát ezek mind szimbólumok, amikor bájosan, kedvesen meggyújtják odahaza családi körben a kedves televíziót figyelők, hallgatók a gyertyát, akkor jó, hogyha tudják, hogy egyébként ebben szakrális szimbólumok vannak, és szakrális üzenete van, mert azért négy hét az advent, mert Jézus Krisztus négy fajta érkezésére négy vasárnapon át emlékezünk. Ez nem fordítva van, hogy azért van négy hét, mert hogy négy gyertya van, és azt valahol szét kell osztani időben. Ugye ez, amit mondtam, hogy a múltban is az Isten ígéret beteljesedése, amikor megígér valamit, hogy az úgy lesz, ez első renden az ószövetségi váradalmakra utal, az első gyertya, hogy Isten megígérte, hogy meg fog születni a Messiás. Tehát ő testet fog ölteni, mert az isteni egzisztencia az ember számára mindig hipotézis, mindig feltételezés, mindig elképzelés, és Isten megígérte, hogy egyszer megmutatja, hogy ő valójában ki. Ez meg is történt Jézus születésében. Tehát Jézusban testet öltött az isteni entitás, leglényeg, emberi formát öltött föl. A második gyertya ennek a váradalomnak a beteljesedése, tehát ez a betlehemi megszületés. A harmadik gyertya, amikor az ember szívében is megszületik Jézus, megérkezik Jézus az ember életébe, és a negyedik gyertya pedig, amikor eljön ítélni élőket és holtakat, bár azt kell, hogy mondjam, hogy ezek a fogalmak, ezek átjárhatóak, tehát nem lehet azt mondani, hogy ez olyan fajta sorrendet feltételez, hogy ezen mindenki ebben a sorban kell a lelki életében végigmenjen, mert aki Krisztus hitre jut, az utána fogja megérteni az Ószövetségnek az összes dolgát. Van egyenes út az Ószövetségből és az Új Szövetségbe, de legtöbbször ez így van, hogy valakinek mondjuk a második gyertya az, ami először föllobban a lelkében, mert megérti, hogy Jézus Krisztusban valóban a tökéletes Isten tökéletes emberré lett, és visszamenőleg azt mondja, akkor érdemes volt az első gyertyát is meggyújtani. Én azt kívánom, hogy a református gyülekezet minden tagjához tudjanak eljutni, azokhoz is, akik betegek, azokhoz is, akikre most szükség van, hogy egy picit lelkileg is támogassák, esetleg kis csomagokkal, és hát azt is kívánom, hogy sok olyan csomag érkezzen, amit szét tudnak osztani. Igen, hát ebben köszönöm is a segítségüket. Biztos vagyok benne, hogy sokan lesznek azok, akik most fogják megérteni, hogy ők ebben részt vehetnek, hogy nem azon az oldalon kell állni, több oldal is van, de nem azon az oldalon, hogy ehhez nekem semmi közöm, nekem sem adott senki, nem kaptam semmit, én mindenért megdolgoztam, miért kér? Na, tehát ezt van azért olyan idő, amikor az ember minőségünket ezzel bizonyítjuk. Ez most az. Ilyenkor anélkül, hogy meg kéne magyarázni, ez is fontos.
Mert hogyha valaki, még egyszer mondom, május 26-án hozna egy csomagot, hogy tessenek, szíves lenne eljuttatni, én is néznék, hogy ezt most milyen apropóból, de most nem kell. Most lehet úgy, hogy csak le kell tenni az asztalra azt a kevéskét, és akkor mi megköszönjük, és jó helyre fog menni. Úgyhogy köszönöm is a segítséget. Mi pedig köszönjük a beszélgetést, nézőinknek pedig a figyelmet. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a Nagyhunság Híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcagtv.hu weblapon, vagy töltsék le a Karcag Média Centrum applikációnkat az App Store vagy a Google Play áruházból. Viszontlátásra!